Az egyik lakó hívta fel a központi segélyhívó számot, miszerint gyermeke rosszul lett a fürdőszobában. A szülő ezt követően kiszellőztette a házat. Az esethez a mezőtúri hivatásos tűzoltók vonultak ki, akik a fürdőszobában lévő kombigázkazán környezetében, valamint a nappaliban is kimutatták a szénmonoxid emelkedő koncentrációját, ezért értesítették a gázszolgáltatót, valamint a kéményseprőipari szervet. A mérgezés szenvedett gyermeket a mentőkórházba szállították. A korábbi tiszafüredi esethez hasonlóan ez a mérgezés is elkerülhető lett volna szénmonoxid érzékelő használatával. Pedig egy ilyen készülék elengedhetetlen azokban az ingatlanokban, ahol nyílt égésterő tüzelő-fűtőberendezés működik. Ez az eset is megmutatja azt, mennyire fontos, hogy a nyílt égésterő fűtőberendezéssel ellátott családi házakban, illetve lakásokban legyen szénmonoxid érzékelő. A szénmonoxid érzékelő ugyanis a halálos gáz legkisebb jelére is hangos sípoló jelzéssel figyelmeztet, így elkerülhető a mérgezés, és meg lehet tenni a legszükségesebb intézkedéseket. Egy szénmonoxid érzékelő csupán néhány ezer forintért megvásárolható, cserébe hosszú évekre garantálja otthonunk biztonságát. A katasztrófa védelem a honlapján megtalálható listákon bemutatja azokat a szénmonoxid érzékelőket, amelyek megfeleltek a piac felügyeleti ellenőrzéseken, tehát biztonsággal megvásárolhatók és használhatók, illetve van a katasztrófa védelem honlapján egy negatív lista is, amely azokat az érzékelőket mutatja meg, amelyek megbuktak ezeken az ellenőrzéseken, ezek vásárlása nem javasolt. Egy szénmonoxid érzékelő csupán néhány ezer forintért megvásárolható, cserébe hosszú évekre garantálja otthonunk biztonságát. A katasztrófa védelem az érzékelők pozitív és negatív listájával segít a megfelelő készülék kiválasztásában.